Kossuth Lajos 1848-as toborzó útja során még nem láthatta a Szolnoki Városháza kupoláit, hiszen az épület abban az időben még földszintes volt. A megyeszékhelyi rangot kivívó Szolnok azonban már adott a külsőségekre is, így 1884-ben megépült a 4 kupolás emeletes városháza. A második világháborút követően azonban elvesztette ékét az épület. A kupolák visszaállítására a kényszerű tetőjavítás adott most ismét apropót. Ha viszont már ezt elvégzik, úgy döntött a városvezetés, a homlokzat teljes felújítása sem maradhat el. A munka már a végéhez közeledik. Az épület befedése megtörtént, most már a homlokzat hibáinak a kijavítása van folyamatban, a párkányoknak, a lemezből készült párkányoknak az elhelyezése, illetve a bárdogozásnak a végső munkálatai. Ezt követi majd a homlokzat festése, amit belső munkálatok is kiegészítenek. A város saját erőből újítja fel a Kossuth tér ékét. Előre láthatóan március 31-ére a munkálatok befejeződnek, lebontja a kivitelező az állványzatot, és egy megújult, nagyon szép városháza képen kerül majd elénk. S hogy az immár időjárásnak is ellenálló épületben a galambok se tegyenek kárt, megoldják a madarak távoltartását is, ami persze nem azt jelenti, hogy a térről végleg eltűnnének a városképhez tartozó szárnyasok.